Gólterápia. Minden csütörtök este 6-tól 8-ig. Kérdések, amiket máshol nem tesznek fel. Válaszok, amiket máshol nem hallasz. Labdarúgás minden mennyiségben. A műsorvezető Bíró Dávid. Gólzáporos szép estét kívánok mindenkinek, ez itt a Gólterápia, az FM 92.4 Maxi Rádióban. A gólpasszokat ezúttal is Bíró Dávid fogja osztogatni, és a ma esti gólfelelősünk Mezei György, egykori szövetségi kapitány, kétszeres magyar és egyszeres kuvaiti bajnok, mesteredzővel fogjuk folytatni egy kis zene után. Ez itt mindig a Gólterápia, az FM 92.4 Maxi Rádióban, és már is itt van velünk a vonal túlsó végén, Mezei György, tisztelettel köszöntöm a műsorban. Jó napot kívánok! Most már egy jó ideje nincsen csapata önnek. Hát kérdezzem meg, hogy ez egy tudatos visszavonulás, vagy a videóton nem kapott olyan lehetőséget, amire rá tudott volna bólintani? Hát a videótontól segbe rúgtak, és aztán megöregettem. Ez azt jelenti, hogy most már nem fogjuk látni valószínűleg sem klubcsapatnál, sem válogatottnál? A fizikai állapotom és a korom miatt még lehetne, de ez ma Magyarországon olyan, hogy ebbe én nem kívánok bekapcsolódni. És hogyha mondjuk külföldi megkeresés jönne, mint ahogy dolgozott ő már külföldön, nem egy hát dolgoztam sokat külföldön, igen, de hát a 70 fölött nem igen szoktak külföldre hívni embert, magyart meg pláne. Mennyire volt önnek fájdalmas ez az úgynevezett seggberúgás, amit a videótól kapott? Hát tulajdonképpen nem volt fájdalmas olyan mértékben, hogy lejárt végül is a szerződésem, amelyet nem adottak meg. A munkám addigi befektetett kám alapján egy fél évet még szerettem volna, hogy a nemzetközi szinten is toljam a szekerét a csapatomnak, meg a sajátomat is. Ugye bajnokként távozott a videótontól, azért ez viszonylag ritka, hogy valakit úgy küldjenek el, hogy bajnok csapatot épít, sőt, ha jól emlékszem, tüntetés is volt a maradása mellett, ami végül is ugye nem sikeredett. Hogyan tekint egykori csapatára és az önt követő edzőkre? Nagyon nehéz kívülről lévén, hogy azóta sehova a videóton eseményekre nem hívtak. Én nem tudom igazából átlátni, hogy mi folyik ott. Én számomra egy kicsit összevisszaság van, de hát azt gondolom nem új. Rendben. Beszéljünk a magyar válogatottról. Ugye nemrég vagyunk túl a Svájc és a Lettország elleni válogatott mérkőzéseken. Látta ezt igen. A két mérkőzést? Láttam, igen, hogyne, természetesen. Milyen véleménye van a mostani csapatról? A mérkőzésekről előbb talán a Svájc elleni mérkőzés az egy rémálom volt. Komolyan mondom, ritkán jut egy edző életében, meg egy csapat életében is ilyen, hogy az utolsó pillanatban, miután előtte kétszer egyenlíteni tudott, kikapjon. Ez nagyon fájdalmas volt, mert valahogy úgy éreztem, ezt a Svájcot képen lehetett volna vágni. Erre volt is esélyünk, erre egy szerencsés, vagy számunkra szerencsétlen esemény után kikaptunk. Ez nagyon fáj, nem érdemeltünk veleséget. A tegnapi mérkőzés az egy teljesen természetes mérkőzés volt. Jobbak voltunk, abszolút megérdemeltük, nincs is az említő. Igen, és hogy már Svájcra visszatérünk, ott azért a kettő svájci gólt is úgymond szabálytalanság előzte meg. Az egyik ugye Lesről született, a másik gól előtt pedig nekünk kellett volna bedobással jönnünk, ehelyett a svájciak hozhatták a labdát játékba. Mondjuk ilyen esetek megoldására ön hogyan vélekedik, a videóbíró megoldást jelenthet? Hát ez azért nem foglalkozom, mert egy valamit magára adó komoly szakember ilyen aprói bírói tévedésekkel nem foglalkozik, mert még annak idején Bukovi Márton lefektette, hogy a bírókkal nem szabad foglalkozni, mert szezononként 10 pontot adnak, 10 pontot elvesznek, tehát ez egyenlő. Azért önnek biztosan nagyon sok mérkőzésen van túl, biztosan van olyan fájó pont, amikor a játékvezetőre bőven rá lehetett volna kenni azt, hogy mondjuk éppen vereséget vagy döntetlen szenvedett el az ön aktuális csapata. Van, rá is kentem, elküldtem őket mérkőzésre, aminek én írtam a levét, mert ki zavartak a kispadról kétszer is, úgyhogy inkább jobb tartani a szát. Visszatérve a magyar válogatotthoz,
az eddig lejátszott három mérkőzés után hogyan tekint? Van esély a kijutásunkra továbbra is, vagy azt hiszem, hogy ez elveszett? Van esély a kijutásunkra, és én reális esélyt mondok, annak ellenére, hogy ezt senki nem mondja, mindenki a harmadik helyen jön elő. Azonban a végére fog fölgyorsulni igazán az esemény sorozat, mert 17. szeptemberében játszunk Portugáliával itthon, októberben pedig lesz a Svájc-Magyar. És ezután jön a Portugál-Svájc október 10-én 2017-ben. Tehát szerintem itt fog eldőlni igazából az esemény sorozat, már a közbelső meccseket mindegyik előbb említett ellenfélnek hoznia kell, meccseken hoznia kell a pontokat. Számíthatunk egyébként keresztbeverésre esetleg? Biztos, hogy lesz, persze. Uh-huh. Biztos, tehát ez mindig így szokott. Akkor lehet azzal számolni, hogy a portugál és a svájci csapat fognak pontokat elhullajtani a többi klub, vagy a többi válogatott ellen. Hát én úgy ítélem meg, hogy lévén, hogy az utolsó mérkőzésük, ahogy mondtam, 17-ben október 10-én lesz Portugál-Svájc, addig azért ők nagyon nem fognak pontokat hullatni kisebb csapatok ellen, lásd mondjuk a magyarokat is, ideértem. De ha mi 17. szeptemberében megverjük Portugáliát, az már egy húzós esemény lesz, és én nagyon remélem, hogy az lesz a döntő a csoport továbbjutását illetően. A továbbjutás mint cél, ez kijelenthető, vagy elsősorban a csapatépítés lenne a szövetségi kapitánynak a feladata? Hát én, mint kívülálló, én mindenképp továbbjutásra gondolkodtam mindig, még belülállóként is. Hát igazából olvasva a hivatalos nyilatkozatokat nem lehet tudni, hogy mit tekintenek pontosan sikernek vagy nem sikernek, majd ezt az adott kommunikációs sugallat el fogja mondani nekünk. Én úgy érzem, hogy a tegnapi játék alapján is, és a csapat alapján is, ahol nagyon jól sikerült a frissítés, ugye három új embert is bedobott a kapitány, szakmailag nagyon komoly esélyünk is van, így ítélem meg. Kinek a játéka tetszik önnek a leginkább a csapatból? A csapat játéka tetszik. Szervezett, tudatos, okos. Egykori játékos, a Nemanja Nikolić a Lettország ellen végre kezdő volt a csapatban. Nagyon nehezen találja az ő szerepét, az ő helyét a válogatottban. Ön mit gondol, hogy ez azért van, mert mondjuk nem fér bele ebbe a szerkezetbe, amit a Stork képvisel, vagy ebben a játékrendszerben, amit ő képvisel, vagy egyszerűen nincs olyan tudása Nikolićnak, ami alapján ott lenne a helye a magyar válogatott kezdőiben? Nagyon érdekes Nikónak a szerepe a magyar válogatottban. Nagyon speciális futballra alkalmas, és ott kötelező betenni az ilyen meccseken. Van, aki szereti ezt a típusú futballistát, van, aki nem. Mindenesetre hallatlan gólérzékeny, és ahogy tegnap is látszott, nagyon érzi a társakat is, hiszen a Gyurcsóval való összeáték az tanítandó volt. Nekem nagyon, nagyon jó véleményem van róla, remekül érzi a kaput, és azokon a mérkőzéseken, ahol kicsit följebb tolódik a védelem, szinte életveszélyes tud lenni kapura. Ezeket kell megtalálni, és szerintem nagyon ráérzett tegnap a kapitány, hogy beraktam, mert hiszen elindította a válogatott a Gyurcsó góljával a siker útján tegnap. Azt mondhatjuk egyébként, hogy a Nikolić igazából a támadó futballban tud igazán jól játszani, és amikor a csapat egy erősebb ellenfél ellen játszik, és többet kell védekeznünk, akkor sokkal inkább Szali Ádám játéka nyújthatja a megoldást a csatár pozícióra. Hát ez már nagyon kényes kérdés. Így én ezt a kettőt nem is tudnám összehasonlítani, mint futballedző, szakember. Megvannak a tipikus mérkőzések, ahol a Nikolić kihagyhatatlan. Olyan reakciói vannak a mérkőzés alatt a védelem mozgására, hogy aki ezt érzi és meg tudja játszani 50%-os sikerrel, kecsegtet a megmozdulása döntő többségében. Ön mi alapján választotta ki egyébként a játékosait, amikor még a válogatott edzője volt? Hogy akkor... hát ez egy nagyon érdekes és bonyolult téma, én nem húznám ezzel az időt, lévén, hogy gondolom véges a
az idő is ezekkel a mérkőzésekkel kapcsolatban. Ez filozófia kérdése, hogy milyen csapatot építek ki, játékos állomány kérdése, és természetesen főleg a játékos kérdése, akit meghívok, vagy meg szeretnék hívni a csapatomba. És milyen a mezei féle filozófia? Milyen az a futball filozófia, amit ön képvisel? Hát abszolút az, hogy két tényezőből áll össze egy csapat szisztémájának a megtervezése, és ennek következtében az utána való lépések. És az egyik az, hogy milyen az állomány. Ez kulcskérdés. A másik pedig az, hogy milyen stratégiát dolgozik ki az edző saját magába. Van-e olyan szisztéma, amivel úgy látja, hogy győztes lehet, de a kettő teljesen szorosan összefügg, mert hát a stratégiát és a rendszert, amit a csapatomban játszatni akarok, meghatározza az állomány. Ha azon az állományon tudok alakítani a saját elképzeléseim szerint, akkor előtérbe kerül az én játékrendszeri filozófián, ha nem, akkor alkalmazkodnunk kell abszolút a játékos állomány. Vannak edzők, akik játék stílusba gondolkoznak, mint például Pep Guardiola ilyen, van, aki mondjuk játékrendszerbe, például Pintér Attila, van, aki mondjuk játék koncepciókban, mint például az olasz edzők általában, ez a védekezésből kontrázás, és vannak, aki mondjuk a játék szerepekben hisz, ilyen például Egervári Sándor egykori tanítványa. Ön melyik gondolkodás módban hisz leginkább? Tulajdonképpen ez az egész egy témakörhöz hasonlít, csak nem akarok, vagy áll össze egy témakörben, nem akarok ebbe belemenni, mert ezt tanítjuk a edzőképzéseken is. Más a játékrendszer, más a taktika, más a stratégia, más a stílus, de valahogy mégis mind összefügg természetesen. Tehát ebbe egyenként kellene elemezni a véleményeket, vagy a gondolatokat, amit most nem kívánnék megtenni. Érdemes egyébként összegyűjteni a sok edzőnek a gondolatát, és mondjuk egy tudástárházba begyűjteni ezeket, hogy mindenki hozzáférhessen? Vagy sokkal jobb, hogyha mindenkinek megvan a saját tudása is, és mondjuk ezáltal lesz ő egyedi edző? Kötelező ismerni a kollégák gondolkodását, véleményét. Nincs olyan edző, akitől nem lehet tanulni. Legfeljebb az egyiktől az, hogy nem szabad csinálni. A másik pedig az, hogy ajánlatos csinálni. Például Alex Ferguson az nem győzte hangsúlyozni, szerintem a világ legnagyobb edzője volt, hogy nagyon sokat tanult kollégáitól is, játékosaitól is, és mindenkitől, aki értelmes véleményt tudott a futballról mondani. Én magam ehhez állok a legközelebb. Tehát mondjuk egy vezetőedző tud tanulni bőven a pályaedzőjétől? Természetesen, de hiszen a sorrend azért nem így működik, hanem a pályaedzőnek kell tanulni a vezetőedzőtől. Ugyanakkor a pályaedzőt, amivel megbízom, ő beleássa magát az adott témába, és bizony sok újat és érdekeset hozhat a vezetőedző számára is. De ha a pályaedző túlni a vezetőedző, hogy úgy mondjam, fején, akkor ott már baj van, előbb vagy utóbb torsalkodás lesz a vége. Van egyébként arra példa, hogy a pályaedző megfúrja a vezetőedző személyét? És Természetesen, kár is ezt kérdezni, mert van. Természetesen, emberek vagyunk, és az embereket motiválnak különböző dolgok, vágynak fölfele emberek, nagyon sok ilyen esetet tudnék én magam is beszámolni. Mondjuk az én helyzetemben sajátomban nem, mert én úgy rúgtam seggbe a pályaedzőt, hogyha azt láttam, hogy inkorrekt eszközökkel dolgozik, hogy nem talált magára, de nagyon sok történetet ismerünk, konkrétumokat, amikor bizony megfúrták a vezetőedzőt a saját emberei. Ön ugye Mészöly Kálmán mellett pályaedzőként kezdte a magyar válogatottnál a pályafutását. Mennyi tudást tudott összeszedni Mészöly úrtól, amit aztán később hasznosítani is tudott a csapat érdekében? Talán egy kis javítás megenged szerkesztő úr, nem pályaedző voltam, hanem edző a pályaedző, és az edző közt óriási különbség van. Pályaedző csinál egy bemelegítést, vagy egy kondicionális gyakorlatot, aztán mehet az öltözőbe. Az edző az azért felelős a csapat egész munkájáért. Ennyit kicsit kiegészítésként. A másik az, hogy rengeteget tanultam Kálmántól. Ő egy egész más típusú edző is, ember is, mint én, és ami belőlem hiányzott, azt láttam benne,
és megtanultam átvettem, nagyon magabiztos, nagyon pozitív mentalitású ember, és ez nélkülözhetetlen a sikeredzőknél. Lehet azt mondani az önök párosára, hogy a Mésző úr volt inkább a motiváció erősítése, ön pedig a taktikai kidolgozásért felelt inkább? Ennyire nem választom szét. Annyira összedolgoztunk barátilag is és szakmailag is, hogy én nem látok határokat. Mindenről mindig beszélgettünk, egyetértés alapján hallgattunk egymásra. Nagyon nagy szeretettel gondolok vissza arra az időre. Helytálló az a felállás, hogy minden esetben a vezetőedző dönt? Vagy nagyon sokszor tud úgymond a segítőire hagyatkozni, és sokkal inkább hallgat rájuk, mint hogy egyedül döntsön el mindent? Nagyon jó kérdés. Az okos vezetőedző az úgy csinálja, úgy oldja meg a helyzetet, hogy látja, hogy a mellette dolgozó kollégának jobb ötlete van, engedi is elővezetni ezt, sőt, végrehajtani is, de az egészet úgy forgatja meg, hogy az az ő találmány és az ő gondolatai alapján történt. Ennek ez így van rendjén, mert ha a pályaedző vagy az edző túllép a vezető szakmai körén, akkor ott elő vagy utóbb bizalmatlanság lép fel, és szakadáshoz vezet. Azt lehet mondani, hogy Magyarországon jóval több a labdarúgó edző, mint ahány klub van. Hogyan lehetséges mondjuk egy új edzőnek bekerülni egy klubhoz, illetve önnek hogyan sikerült annó fiatal edzőként? Dolgoztam, és mindig valaki észrevette, hogy a munkámban van értelem és jövőkép. Mindig megkértek valamire, soha nem néztem magam fölé, csináltam, élveztem minden egyes percét mindegyik csapatomnál. Akár Magyarországon serdülő csapat, ifi csapat, NB1-es csapat, akár külföldön, Kuwaitba, Finnországba, akár a válogatott. Mindig olyan kihívás és élvezet volt bennem, hogy vezethetem az edzést, és a csapat edzője lehetek, bármilyen szintű csapatról is volt szó. Volt-e onnó önnek valamilyen mentora, esetleg szakmai vagy politikai vonalon, aki mondjuk segítette az ön előrelépését? Mentorom nem volt, de nagyon igényeltem és nagyon szerettem a régi nagyok társaságát. Őtőlük rengeteget tanultam, Puskás Ferenctől Hidegkuti Nándoron át Tordás Lajoson keresztül Mészői Kálmánig, és lehet, hogy kihagytam egy jó párat, ami helytelen, de hát sajnos az emlékezet az néha fogyik. És az ő útjaikat is végig gondolva jártam a saját utamon. Ma létezik-e egyáltalán ilyen, hogy edzői mentorálás? Vannak-e ilyen segítő, kész edzők, akik odafigyelnek a fiatal tehetségekre? És hogyha nincs, akkor miért nincs, és kellene egyáltalán ilyen? Most a legjobb példa, a Storkul példája, aki nem hiszem, hogy mentorra tartott volna igényt, amikor Beséket és a többi fiatalt berakta, akár a Kleinheisert, akár a Nagy Ádámot mondom. Hát ha ezt valaki nem képes fölismerni, hogy az adott pillanat alkalmas arra, hogy egy ilyen fiatalt belökjön a mélyvízbe, akkor az alkalmatlan a szakmára. Úgyhogy végig fogja nyáladni a edzői létrákat, de sikere nem lesz. Igen, ugye Stork nagyon sok újítása volt a válogatottnál. De mondjuk az ön válogatottjánál mi volt olyan szakmai újdonság az akkori korban, amit ön hozott be a csapat játékába? Hát ha őket végig sorolom, akkor nem marad idő másra, meg azt mondják, hogy a nagyképű mezejét pofázik össze-vissza, de rengeteg újítást csináltam, kitámadástól a letámadásig, a középpályás, aztán folytattam a középpályás letámadással, aztán folytattam a szélső Eszterházi Kiprik megoldásokkal, akkor a Nyilasi égbehelyezésével, amikor a támadás befejezése körül már egész föltolódott, azután pedig visszalépett. Nagyon sokat lehetne erről beszélni, nagyon izgalmas, és csak nekünk edzőknek érdekes ez és élvezetes. A kívülálló meg azt mondja, jó van, mit dumál ez össze-vissza, ez volt az két.
Igazából ez a műsor azért jött létre, hogy egy kicsit a szurkolók is belelássanak abba, hogy hogyan működik ez az egész rendszer. Mert én nekem az a véleményem, hogy jó lenne, hogy ők is jobban rálátnának erre az egész szakmára, akkor nem mondanák azt feltétlenül minden edző, hogy hát ez hülye, meg nem ért a szakmájához, hogyha ő is jobban belelátna ebbe az egészbe. Nem, itt az az érdekes különbség, hogy a szurkoló azért marad szurkolói szinten, mert alapjában véve a külső jeleket fogja fel. Például nagyon kevesen, gondolom én, értették tegnap, hogy a Nikolicsot lecserélte a kapitány, holott teljesen igaza volt. Át kellett szervezni a csapatot, Kleinhenser bedobása nagyon jó húzás volt, Nikolics megtette a dolgát, és nagyon jól játszott. Ennek ellenére megcsinálta ezt a cserét. Lehet, hogy most sokan szidják meg, hogy mondják, hogy mit pont ő cserélte, de én értettem. Tehát ezeket a finom nüanszbeli szakmaiságokat a szurkoló tisztelet a kivételnek nem nagyon látja. Kellene egy kicsit oktatni a szurkolókat is? Tehát nem, ez így van, jó, ahogy van. Mi is tanulunk tőlük, reakciójukra reagálunk, így vagy úgy a pályán, és ez így működik a futballban, és ez így van jól. Általánosabban a futballban egyébként ki a legfontosabb szereplő? A játékos, az edző, a sportvezető, vagy a szurkoló? Különböző pillanatokban más és más szerepkörrel bírnak, de más és más jelentőségük miatt ilyenkor, olyankor egyik vagy másik főszereplővé válhat. Kritikus mérkőzéseken, amikor a lelátó hangja bődül, akkor óriási hatást vált ki a játékosra. Kritikus mérkőzéseken egy-egy nagy egyéniség eldöntheti a mérkőzés sorsát, sőt, ha ilyen nagy egyéniség nincs a csapatban, nagyon nehéz komoly szinten helyt állni. Ugyanakkor az edzők, kapitányok cseréjükkel, összeállításaikkal, ahogy tegnap is említettem, a frissítés nagyon jót tett a csapatnak, szinte sorsdöntő, csapatépítési stratégiájukkal sorsdöntő szerepet játszom. Tehát azért a szakmában nyilván a legfontosabb a vezető szakember és a játékos együttese, és aztán közösen kiegészítve alkothatnak nagyobb szurkolókkal, sőt a médiával egyetemben. Beszéljünk kicsit a szurkolókról, illetve a szurkolásról. Most már megszokhattuk azt, hogy a magyar válogatottnak a mérkőzésein mindig telt ház van itthon, és külföldre is mindig nagyon sokan követik a csapatot, akármelyik ország ellen játszanak. Mondjuk annó, mikor ön volt a válogatottnak a vezetőedzője, akkor ez szintén érezhető volt, hogy a magyar csapatot ennyire támogatják a szurkolók? Én megítélésem szerint a 900-as évek óta, amióta a futball meghonosodott Magyarországon, ez így van. A magyarországi embereket a futballra nevelték, és ez a futball kultúra bukott egy kicsit a rendszerváltás után, köszönhetően annak az iszonyatos zűrzavarnak, ami nem politikai értelemben, gazdasági és egyéb kulturális értelemben itt felütötte a fejét, szétzilálta a magyar futballt, és egy olyan helyzetbe került, amely soha a történelme során előtte még nem volt, a magyar futball. Na most ezt a futball kultúrát kellene visszaállítani. Ez a futball kultúra alapvetően arra épül, hogy a magyar emberekben benne van a futball imádata és a játék szeretet. Futball kultúra visszaállítása az hogyan lehetséges? Hát erről könyveket lehetne írni, és gondolom, hogy ez most talán erre nekem nincs lehetőségem, hogy erről beszéljünk, de azonosítani a futballkultúra visszaállítását abban, hogy kirúgjuk az összes edzőt, vagy magyar edzőt, és helyettük hozzuk a magyar futballt nem értő külföldieket, ez egy tragikus jövő kép, remélem helyre billen az egyensúly. Nagyon örülök, hogy említette a külföldi edzőket. A Magyarországon az NB1-ben edzősködő külföldiek, ők szakmai újdonságot hoztak be az NB1-be, vagy szó sincs erről, pusztán a nevük vagy a nemzetiségük miatt kerültek oda, ahol éppen vannak? Na, mindenképp köszönhetünk nekik, mert őket nem rugdossák ki olyan hamar, mint a magyarokat. Ez valamilyen stabilitást jelent a futballban, mert egy magyar edző két mérkőzést elveszt, és már másnap csomagolhat. A külföldiekkel szemben ezt nem merik megcsinálni,
vannak érthető magyarázatai ennek, de vannak érthetetlenek is. Az biztos, hogy nyilván, ahogy a futball terén és az új módszereknek teret kell adni, külföldiek hoznak be újításokat, új dolgokat, de avval, hogy össze-vissza telerakjuk a pályát különböző gátakkal, meg bójákkal és egyebekkel, és csinálunk egy showedzést, ami a legkönnyebb, és a mi vezető ezt nem is érti, de bólogat, hogy jó, milyen jó ez, azzal azért előre lépni nem lehet. És ezért lenne fontos, hogy a magyar futball hagyományokat vigyék tovább még a külföldiek is, mert ez hozná újra meg a magyar futball visszahelyezkedését a nemzetközi élvonalon. A magyar futball hagyományét úgy érti, hogy mi voltunk Európa braziliai? A magyar futball hagyományai 90-as évek elejétől Schlosseréktől, később Sárosiék, majd azután Puskásék, azután Alberték, Mészőjék, Détáriék, Nyilasiék hozták egymástól tanulva, és ezt a hagyományt rúgta most föl a újkori futballvilág, amit egyes nagyokosok csak azt mondják, hogy a Puskás imádatnak meg a árnyékából ki kéne lépni, abba kellene hagyni. Ez nem igaz, mert a Puskások egy tulajdonképpen egy kulturális folyamatot, futballkulturális folyamatot adtak, összegeztek és adtak tovább. Tehát ezeket nem szabad kihagyni, mert aki a múltját nem tekinti, annak jövője nincs. Ezt ugye nem én mondtam, már más nagyon sok nagymenő ezeket mondogatta minden téren. Ezek lesznek az első óra végszavai. Folytatjuk tovább a második órában Mezei Györggyel. Előtte lesz egy kis reklám, majd a hírek, de folytatjuk tovább, maradjatok velünk. Ez itt még mindig a Gólterápia az FM 92.4 Maxi Rádióban, és ma esti vendégem Mezei György, aki ott fejeztük be, hogy Puskást emlegettük. Hadd kérdezzem meg, hogy Puskás jelenléte a mai futballban az átok vagy áldás, hogy fel kell ránézni és meg kell tőle tanulni mindent, vagy jó akkora játékos volt, ami valószínűleg a következő néhány évtizedben nem lesz Magyarországon? Ezt a kérdést én javasolnám megfordítani. Hát átok hogy lehet egy Puskás jelenség? Mert ez jelenség volt, ez a Puskás dolog, ez nem csak egy embernek a megjelenés a pályán. Az egész viselkedése és az egész föllépése ötvözte magából a magyar futballkultúrát, amit, ahogy az előbb említettem, 900-as évek elejétől épült tudatosan, okosan és szépen hozzátéve a nagy egyéniségek, edzők és játékosok személyiségét. A Puskás igazából összefoglalt valamit, és továbbadta a társaknak, mintát mutatott. Tehát itt nem a Puskás kapura lövéséről van szó, bár hozzáteszem, hogy még ma se tudnak jobban rúgni kapura, mint ahogy Puskás 40-50 évvel ezelőtt rúgott. Tehát olyan sok újdonságot a futball nem tud fölmutatni, azon kívül, hogy össze-vissza dobáloznak a műszavakkal, főleg a felmérések kapcsán. Ilyen állóképesség, anaerób kapacitás, meg aerób kapacitás, ma ezek mennek. Puskás azt hirdette, amit elődei és utódai, a futballt csak azokkal lehet csinálni, akik tudnak futballozni. Puskást a magyar futballkultúra nevelte ki, vagy a magyar edzői társadalom? Hát, aki a magyar futballban él és dolgozik, szerepel, vagy akár kommentátorként, újságíróként, médiaszereplőként foglalkozik vele, annak pontosan tudni kell, hogy mi az a Puskás érték, mi az a Sáros érték, Albert érték, és így tovább, és így tovább. Ez nem egy embernek a kapura lövéséről szól, ahogy az előbb említettem, hanem egy futballkultúra összegezéséről szól, ami ezekben az emberekben jelenült meg, és adatott tovább az utódoknak. Hát a Détáriék mozgásában kísértetesen benne van a magyar múlt, Nyilasiék mozgásában. Puskásék mozgásában benne volt a Sárosi doktor és Schlosserék, az elődeik, Orték csodálatos tevékenysége. De egymástól örökölték ezt a csodálatos futball tudást, aminek az alapja a kifogástalan technika és játékkészség volt. Azért tettem fel ezt a kérdést, mert múlt héten Puzsi Róbert volt a műsorunk vendége, aki
azt mondta, hogy az ön által kinevelt edzők hozzá nem értése miatt csökkent le ilyen szinten a magyar futballnak a színvonala. Ön egyetért ezzel, hogy tényleg a magyar edzők tehetnek el? Én nem tudom, ez a szerencsétlen Puzsért olvasom, itt látom, és sok helyen, hát fogalma nincs a futball, az nem kívánom én ezt kommentálni, hát olyan, mint hogyha most valami olyan témáról kell űrkutatások kezdenék én véleményt mondani, ezt én nem kívánom megtenni. Viszont össze-vissza beszélni persze lehet a futballról, mert azzal meg lehet élni manapság, jól meg lehet élni, el lehet adni a nevemet, de hát a lényeget azt nem érti ez az ember, úgyhogy kár is erről beszélni. Viszont az tény, hogy valóban ön vezette egyébként az edzőképzést Magyarországon nagyon-nagyon sokáig. Ugye 1997 óta működik UEFA rendszerű edzőképzés Magyarországon. Ennek hatására egyébként javult magának az edzőknek a tudása? Most egy kicsit tegyük tisztába, egy rövid mondat erejéig. Igen? Nem UEFA rendszerű, ez UEFA edzőképzés. Egy, kettő. Ma Európában csak UEFA edzői végzettséggel lehet dolgozni élvonalban, sőt most már Magyarországon is, gyermek és utánpótlás szinten is. Az UEFA edzőképzést nem mi találtuk ki, minket tanítottak UEFA központjába, Nyonba, ragyogó szakemberek. Az UEFA összes futballelméletét és gyakorlatát, főleg a gyakorlatát átadták nekünk, amit nekünk kötelességünk volt a hazai edzőknek átadni. Tehát nem én neveltem ezeket az edzőket, hanem az UEFA edzőképzés anyagát adtam én át nekik az UEFA tanításán keresztül. Azért biztos, nem hogy... tudom, érthető persze, volt. Világosan, amit mond, de azért biztos, hogy van olyan tanítványa idézőjelben, akkor csak idézőjelben mondom a tanítvány szót, akire büszkél, akire azt mondja, hogy na igen, egy nagyon jó tanítványom. Igen, de ennek Mezei Györgyhöz nem sok köze van. Az UEFA edzőképzésben diplomához jutott nagyon tehetséges és nagy jövőjű edző, és diplomához jutott kevésbé tehetséges, kevésbé nagy jövőjű edző is. Ezeket kiszűrni akkor az adott pillanatban nem lehet. Ezt majd a Puding próbálja az evés című dolog fogja eldönteni, hogy a gyakorlatban aztán mit ér az az ember, azt majd az ő munkája, az eredményessége fogja meghatározni. Tehát aki olyanról beszél, hogy valaki elront egy edzőt, az hülyeséget beszél. Hát edzőt nem lehet elrontani, akinek érzéke van, és az UEFA tanításait követi, amely alapján vizsgáznia kellett, az az UEFA edzésből merítette a tudását a jövőt illetően, és hozzáadta a saját tehetségét, amely akár tovább is lépett ezen a tudáson. Van-e ma Magyarországon futball értelmiségi edző, vagy edzők csoportja, létezik-e mondjuk egy ilyen megnevezhető csoportosulás? Ezt most nem egész értem, hogy ez mit jelent. A kérdésem arra akar utalni, hogy önnek ugye a Bece neve, vagy Gúj neve, vagy hívjuk, ahogy akarjuk, ez a Dottore. Ugye, és ön egy valóban egy értelmiségi edző, hogy látja-e maga mögött azokat a feltörekvő tehetségeket, vagy már beérett tehetségeket, akik sikeresre vezethetik akár a klubcsapataikat, de sokkal inkább a teljes magyar futballt. Erre egy kis személyes dologgal válaszolnék. Én a futballban nem vagyok dottore, a futballon kívülálló, de futballban mindenáron szerepelni vágyó emberek találták ezt ki. Mert egyébként a pedagógiai tudományok kandidátusa vagyok, PhD-n van, mindenféle végzettségem megvan, de nem vagyok dottore. Ezt előre szögezem. Egy futballedző vagyok, ami hol nyer, hol vesz. Ez minden futballedzőre igaz és érvényes. Jó, mik a sikeres edzőnek a kritériumai? Gondolk itt arra, mire kell leginkább fókuszálni? Magára a meccselésre, az edzésvezetésre, a közösségépítésre, a csapat összerakásra, esetleg a játék megszervezésre. Mik a legfontosabbak, amiket egy jó edzőnek tudnia kell? Az első, hogy vannak tanulható, és vannak nem tanulható része is az edzői szakmának. A tanulható része is két részre bontható. Egy, amit könyvekből meg kell tanulni, mert a háttérismeretekre szüksége van mindenkinek, akár élettan, anatómia, pszichológia, vezetés, elmélet, stb.
és vannak szintén tanulható részek, amit a gyakorlatban tanul meg az az edző, aki valaha játszott, annak nagy előnye van, és az edzői munkája folyamán gyűjti a tapasztalatokat. Ez a két tanulható rész nélkülözhetetlen a sikeres futballedzőnek. Ugyanakkor van egy meg nem fogható rész, a tehetség, az adottság, ami igazából le nem írható. Tagszerűen ez vagy benne van valakiben, vagy nincs. Akiben benne van, abból lehet nagyon komoly sikereket elérhető, ha szerencséje van és olyan futballközegben dolgozik, ahol sokra viheti, ha pedig ez nincs, akkor esélye nincs. Még a gyengébb futballban sem. Nem tudom, érthető. Világos. Az egyébként tényszerű, hogy egy jó futballistából könnyebben lesz jó edző, mint egy gyengébb képességi futballistából? Az biztos, hogy a futball játékos múlt kihagyhatatlan. Az az edző, akinek nem volt játékos múltja, nem feltétlenül itt válogatott szintig kell eljutni, az szinte lehetetlen, hogy edzőként sokra vigye. Mert a játékos tapasztalat az döntő. Önmagában nem elég, ehhez az előbb említett tanulható játékon keresztül, edzői munkán keresztül tanulható részek, és vannak adottságok, amelyek vagy benne vannak valakiben, vagy nincsenek. Tehát igazából az edzőszagot kell éreznie, nem feltétlenül az a fontos, hogy a labdazsonglőr legyen. A gyerekeknél kulcskérdés, hogy futballmúlttal rendelkezzen valaki, mert a gyerek az elsősorban a látottakból utánoz, ő utánzással tanul. És ha lát egy finom labdalevételt, és lát egy finom megoldást, az egy hét múlva már ő csinálja jobban, mint az edzője. Tehát a gyerekeknél kulcskérdés, hogy olyanok foglalkoznak elsősorban, akik nem okoskodva, táblánál rajzolgatva akarják tanítani a gyereket, hanem kinn a pályán mutatja, és akár beállva közéjük játszva tanítja őket a futballra. Nekem szerencsém volt, Lázár Gyula ilyen volt, akivel kezdtem. Egy-egy mozdulata, még most is a szemem előtt van teljes egészében, csodálatos képességű futballisták voltak ők, és ezt akarták átadni a tanítványoknak. És hogy már a gyerek futballról beszélünk, illetve arról, hogy hogyan kell megmutatni nekik a cseleket és egyebeket. A 21. században ugye a videó megosztó programokkal lehet-e javítani a gyerekeknek a technikai tudásán? Gondolok itt mondjuk a cselek megmutatására esetleg egy összegyűjtött videóanyaggal. Tehát mondjuk ilyenre érdemes lenne esetleg mondjuk az MLS-nek fordítani a kisebb vagy nagyobb összegeket. Biztos ezek nagyon sokat segítenek, de a pályán lévő gyakorlás szakavatott vezetővel ez döntő és alapvető. Ezeket kiegészíthetik bizonyos mozdulatok, képek. Sajnos mostanában egyre többet már a tetoválások meg a zselézett vitorlás haj jelenti az utánzást, nem pedig a finom rugó technika vagy a labdalevételi varázslatok. De döntő az, hogy ott a pályán képes bemutatni valaki a gyereknek valamit, és helyesen mutatja be, az döntő a futballisták indulásában. Ugye a 70-es években ön is készített még oktató videóanyagot. Mondjuk ezek a mai futballban mennyire állnák meg a helyüket? Én nem elsősorban az apró részleteket próbáltam, hanem a segédeszköz lehetőségeket, hogy a futballedző idejét minél hatékonyabban tudja kihasználni. Én ezekre fordítottam nagy energiát, természetesen olyan nagy futballistákat hívtunk meg bemutatni, mint Sándor Károly, és sok más, Bozsik Tutu is volt vendégünk, és nagyon Göröcs Jancsi és a többiek, de igazából arra szerettem volna felhívni a figyelmet, és most is mondom minden alkalommal, ahol tudom, hogy a két órás egyre szűkülő futballedzés időben a leghatékonyabban próbálnak dolgozni az edzők. Ezeket bizonyos segédeszközök nélkül nem lehet megoldani. Ugye említette ezt a két órás edzési lehetőséget, hogy az edzőknek egyébként javasolniuk kellene házi feladatként otthoni, illetve grunt futballt a gyerekeknek?
kulcskérdés és döntő. Hát annak idején csak ennyit kellene ez a sok okoskodó embernek megnézni, hogy mennyit labdáztak Puskásék egy nap, és mennyit a mostani magyar fiatal. Annak idején Puskásék 4-5 órákat foglalkoztak labdába. Délelőtt Bozsikkal iskola helyett a kispesti pályán, délután az apja edzésén, és utána az ő maga saját edzésén. 4-6 órát dolgoztak naponta gyakorlatban. A Glundon futballozó gyerekek 4-5 órát eltöltnek, ma pedig legjobb esetben napi másfél órát. Kompjúter, könyvek, iskolai követelmények, mozgás nincs. Így futballt nem lehet építeni. Néhány hete Újvári Gábor, a Mészői Focicsuli szakmai alelnöke volt a műsorunk vendége. Ő például problémaként említette, hogy van neki olyan játékosa, akit az édesanyjahoz egy óriási terepjáróval, és szépen a futball táskáját beviszi egészen az edző központig, és csak ott adja át a gyereknek, és hogy elmondta Gábor, hogy igazából az ilyen játékostól nem várhatja el, hogy a csapatot a hátára vegye, mikor a táskáját sem képes. Érdekes hasonlat, és jellemző a mai helyzetet. Rendben. Ugye könyvet is írt, 1988-ban jelent meg az élvonalbeli labdarúgók felkészítése, ami ma ilyen alapmű, vagy ilyen bibliai alapmű inkább a magyar edzők körében. Mégsem lett tananyag egyébként. Ez hogyan lehetséges? Hat könyvet írtam pontosan, amivel nem nagyon szoktam előhozakodni. A tananyag az teljesen egyértelmű. Az UEFA kiad teljesen világos és követhető és a legkorszerűbb elveken alapuló szakmai anyagokat, útmutatásokat az edzők számára. Na most ezt mindenképp el kell sajátítani mindenkinek, és meg kell érteni. A baj az, hogy sajnos nagyon sokan nem is értik ezeket az anyagokat, pedig aki a futballt ilyen téren nem érti, az nem tud igazából hatékony edző lenni, hiszen nem tudja, mit tanít. A másik, ezeket ki kell egészíteni mindennel, ami létezik. Nekem is itt van mögöttem egy több száz, talán 1000 fölötti könyv halmaz, szakanyag halmaz. Bizony van, amikor előveszem és nézegetem, olvasom, mert úgy érzem szükségem van rá, még öreg fejjel is. Hát ez kötelezőnek azért nem tartanak ilyen könyvszerű formában az UEFA-nál, mert azt mondják, hogy aktuális anyagokat adjunk le, de ne zárjuk le edzőknek a gondolkodását, nyitottságát azzal, hogy na ez az aganyag ma 2016-ban, tessék ezt megtanulni, lásd a Csanádi könyv, amelyik a világ legzseniálisabb szakkönyve volt, és hát bizony azokat alapműként el kellett olvasni. De aki csak arra épít, az igazából már nem tudna egy edzést sem levezetni, mert teljesen más rendszerben gondolkodtak akkor. Tehát azért kiegészítő anyagként minden egyes szakmai anyag jó, de alapvetően követni kell a minden esetben aktuális UEFA útmutatásokat. Ez ma a világ legkorszerűbb lehetősége, és ezt tanítják a FIFA-tól, mert tudom, FIFA instruktor is vagyok, és voltam, jártam a világot a FIFA-val is, ott is az UEFA anyag ment igazából. Azért említettem ezt a 88-as könyvet, mert már akkor ön írt a Körver módszerről, ami ma már az egész világon teljesen elterjedt. Mégsem lett akkor szakanyag ez. Hogy nem lenne érdemes egyébként mondjuk ezeket a szakanyagokat összegyűjteni egy helyre? Mint ahogy például ennek is volt a futballtop21.com weboldal, ami sajnos ma már egyébként nincs fenn az interneten, hogy létrehozni mondjuk akár az MLS által egy weboldalt, ahova a sok edző sok tudását összegyűjthetni, és ott tudnának egymást ott tanulni az edzők? Ez is egy nagyon jó megközelítés. Ezek az anyagok rendelkezésre állnak az interneten, és bárki bármikor felütheti és nézegetheti. De egy körverrel nem lehet lezárni a futballedzők képzését. Már nem hivatalosan, hanem hogy na én körver módszer. Hát amikor ő először bemutatta ezeket, a saját maga mutatta be ez az úr a gyakorlatait, akkor csodálkozva láttuk, hogy a kisgyerek, akinél a labda van,
3-4-szer is átlépi, össze-vissza húzogatja, mert ezt tanulta a körverkézés alatt, pedig ha mellette ott áll a társa, odaadja az azonnal gótrú. Hát, de ezt az időt kihagyta, mert ezeket a különböző egyéni cicolázásokat csinálta. Nem tudom, ez így érthető. A lényeg az az, hogy nem szabad lezárt ismereteket adni. Lehet jó egy körver módszerről is tanulni, lehet tanulni más könyvből is, de igazából nyitottnak kell lenni minden egyes gyereknek arra, hogy mi a számára a legjobb lehetőség a tanulásra. Így említettem ezt a szakmai weboldalt, a futballtop21.com-ot. Ez az oldal újra fog esetleg valaha indulni? Nem kívánja a jövő edzőinek rendelkezésre bocsájtani azt a sok szakanyagot, ami ott megtalálható volt ezen az oldalon? Hát azóta én már magamnak, sőt nem csak magamnak, egy újabb weboldalon csináljuk a dolgokat, de... Ezt kérem, mondjuk be ezt a weboldalt. Majd, ha hivatalos lesz, megmondom, jó? Jó. De szépen fölépítjük. Itt a lényeg az az, hogy minél több ismeretet adjunk a edző kollégáknak, ahogy az előbb ön is említette a szerkesztő, ez a kulcskérdés. Ebből fog kialakulni az egyéni tudás, ami ha nem jellegzetes és nem sajátos, akkor az az edző sokra nem fogja vinni. Tehát ha nem ő hozzá kapcsolódik. Beszéljünk egy kicsikét a futszáról. Dárdai Pál ugye Berlinben meghívott egy magyar futszál edzőt, akivel most dolgoztak együtt, egy jó pár edzésen vannak túl. Mit gondol a futszálnak egyébként a lényege, ugye az, hogy négyen támadunk, négyen védekezünk egyszerre, kisebb labdával játszunk, de sok a labdaérintés, és egyszerre támadunk, egyszerre védekezünk. Ezeket a futszálos elemeket bele lehet-e építeni a nagypályás futballba? Nem, biztos, hogy nem. A futszál egy önálló, ragyogó sportág. Ott, ahol puha a labda, és talpal veszik le legtöbbször, talpal állítják meg, és piccel rúgnak, azt igazából sajátosan egyéni lehetőségnek kell tekinteni, és csak a futszára jelen. Nagyon sokszor látni például a Barcelona játékosainál, hogy ők szinte mindig talpal veszik le a rövid passzokat, és látszódnak elemek egyébként mondjuk Nagy Ádám játékában is, hogy ő is a futszálban eltöltött jó pár évet. Talán itt azért vitáznék, én a Barcelona játékosainak a talpa való labdátvételén erősen vitatkozom. Arra nagypályás, magas szinti futballban sem idő, sem lehetőség sok nincs. Van, amikor úgy veszik át, hiszen minden mást is megcsinálnak még a futballban, de a Barcelona futballjának a futszához semmi köze nincs. Mi az, ami egyébként hiányzik egyébként a magyar edzőkből? Hát én azt hallom tőlük általában, hogyha mondjuk Guardiola ide jönne, akkor ő sem tudna jobb játékosokat nevelni. Meg hogy a magyar edző is tudna olyan stílusban játszani, mint a Barcelona, hogyha lenne neki Lionel Messi-e. Most már azért fejlődtek a magyar lehetőségek, a magyar pályák egyre jobbak, de mégis mi kellene ahhoz, hogy a magyar edzők jobb játékosokat tudjanak kitermelni? Hát furcsa, amit mondok, mindenek előtt bizalom kellene. Azt mindenki mondja, hogy a tényleg csodálatos edzői sikereket elért eddig Dárdai Pali, aki egyébként nagyszerű, érzékű srác, Magyarországon végezte az edzőiskolát. Ezt senki nem mondja. Ezt még egy helyen nem olvastam. Most akkor ez hogy néz ki? Egyiknél hat a Magyarországon végzett edzői tanulmány, másiknál nem. Tehát az a egyértelmű véleményem, hogy a magyar edzők semmire nem rosszabb, mint a külföldi edzők, csak a magyar edzők fele bizalom minimális sincs. Bizalom vagy türelem, ez a klubvezetők felől nem érkezik meg, vagy a szurkolók felől nem? Hát ez nagyon jó kérdés, és ez a kettő nagyon összefügg. Úgy nevelték a szurkolókat, hogy a magyar edzők felé nem sok türelemmel bírnak a szurkolók, és ezt lehet is érteni, mert honnan beordítanak a lelátóról, hogy a jó anyád, azt a magyar edző megérti, de a külföldi nem. Tehát ilyen szempontból a külföldire kevesebb hatást gyakorol ez a dolog, mint a magyarra a negatív kritika. De hát ezt így vezették most be a mai futball
felépítők, és úgy gondolom, hogy ők azt gondolják, hogy igazuk van. Hát a példák tömkelegét lehetne mutatni az ellenkezőjére is. Igen, a magyar edzőkben van ilyen tudásvágy? Tehát szomjazzák azokat a tudásokat, amik mondjuk a külföldi edzőktől kapnak, vagy mondjuk az olyan edzőktől, akiknek nagyon sok a tapasztalata, mint például ön is. Hát igen, itt van az alapvető filozófiai vitapont általam tartott álláspont, és mostani vezetők jó néhányadika, hogy a magyar futball egyetlen problémáját az edzőkben látják. És ez egy tragédia. A magyar futballnak a legnagyobb tragédia. Ennél sokkal, de sokkal nagyobb dimenzióban kell nézni a sportágat, mert egy Barcelona körülményei között, vagy egy Real Madrid körülményei között egy magyar edző is tudna produkálni. Minden további nélkül. És mi a helyzet mondjuk a szerb edzőkkel, akik mondjuk sokkal rosszabb körülmények között sokkal jobb játékosokat tudnak kihozni? Hát ezen is lehetne sokat vitázni, nézén, hogy nagyon precíz tapasztalataim vannak a szerb edzőkről, ugyanis az UEFA végzettséget, az UEFA vizsgáztatását valamennyi volt jugoszláv országban én végeztem. Szerbiától Horvátországon át, Macedónia, Bosznia, és így tovább. Tehát mindegyiket, tehát teljes rálátásom van. Az előnyük az az, hogy azt a csodálatos jugoszláv iskolát, amelyik nagyon hasonlított a magyarra, közép-európaira, hogy mindenek előtt a játékkészség, technikai, taktikai tudás határozza meg az egyes játékos karrierjét, ezt ott nem felejtették el. Akár Horvátországban, akár Macedóniában, akár Boszniában, akár Szerbiában vezettem ilyen edzőképzést, illetve vizsgáztattam, a mozgásuk a játékosoknak a részvevője ugyanaz volt. Hát ők egy irányvonalat megtartva, azt megőrizve vitték tovább a szellemiséget, nálunk nem. Nálunk miután az 50-es évek futballja lehanyatlott, az eredményeket illetően jöttek a szovjet módszerek, amikor körbe kellett futni 600-szor a izét, a lóversenypályát, jöttek ezek, jöttek azok, abszolút elfelejtettük a tradíciójunkat, a hagyományainkat, ami végzetesnek bizonyult. A mostani elvek mellett érdemes lenne egyébként kitartani hosszú távon? Most a legnagyobb probléma itt az az, hogy akárhogy nézzük a statisztikákat, a Puskásék idejében 200 ezer gyerek futballozott Magyarországon, és ebben a 12 éven aluliak nem is voltak regisztrálva. Most pedig, ha minden egyes statisztikát összeadunk, akkor 70-80 ezer körül van, de ebben már majdnem azt mondhatnám, az iskolai futball is benne van. Akkoriban ezt nem számították. Ha körbe megyünk vidéken, én vagy 15 pályát lefényképeztem, itt vannak nálam a dokumentumok, térdigérő, gaz, tehénlepények, össze-vissza pályára hurcolt valamik, remek futballpályák átalakítva ilyen értelmetlen játszóterekké, üresen konganak, ahelyett, hogy a futballkultúra alapjait, a futballpályákat tovább ápolták volna. Most előrelépés történt a stadionok terén, de a játszó futballjátékra alkalmas területek ugyanúgy csökkentek, és továbbra sem állnak rendekre, és a mai gyerekeknek, mint ahogy ez régen volt összehasonlítási alapként. Ezt az állítást egyébként mindenféleképpen is alá tudom támasztani. Nekem gyermekként nagyon sokat probléma volt, hogy most hova menjünk le úgymond a barátainkkal, haverokkal futballozni, mert nem volt hozzá megfelelő pálya. És amikor volt végre egy, néhány év után építettek, akkor pedig olyan sokan voltunk ott azon a pályán, hogy egyszerűen nem fértünk el. Úgyhogy tényleg nem olyan remélem, hogy ezt valami döntéshozó meghallja, és ezen a helyzeten változtat. Örülök neki, ha így lenne. Örülnék neki nagyon. Rendben. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy a magyar NB1-ben a hagyományos klubstílusok eltűntek. Gondolok itt arra például, hogy szinte csak az MTK játsza azt, ami egyébként neki a saját klub tradíciójában benne van.
ezt a rövid passzos játékot. Mondjuk a Ferencváros, de főképp mondjuk a Honvéd teljesen elfelejtette, úgymond mondjuk a Puskásnak a gyökereit, és ahhoz képest most ez az olasz típusú futball, amit ők játszanak, hát lehet, hogy Puskás forogna a sírjákba, hogyha ezt látná. Na, ugye itt térhetünk vissza az előzőkre. Az MTK-nak ezt a mai szóval Barcelona stílusát Jimmy Hogan, egy skót edző hozta be Magyarországra a 900-as évek elején. Ő tanította meg, és ugye meddig hatott? Még most is, említette szerkesztő úr. Tehát ennyit jelent a múlt, a hagyomány megőrzése, a tradíció. És az MTK kulturált futballjára, akár a Börzselyéktől a Hidegkutiékig mehetek vissza, és abban a Hidegkutiékig, Börzselyéig mehetek vissza, mindig is ez volt jellemző. Nem beszélve Ortról, aki a maga módján legalább akkor a zseni volt, mint a ma emlegetett legnagyobbak a világ médiájában. Hát ezek a hagyományok, ezek meghatározzák egy ország futballját. Ezeket örülni és fölrúgni, és tehénylepénnyel engedni, leszedni a vidéki kis pályákatól, a gyerekek iskola után önfelettem futballoztak, játszadoztak, ez egy tragédia. És én ebben látom a legnagyobb okot, persze nehéz ezt egy ilyen rádióinterjúban elmondani igazán. Igen, a klubvezetők nem tudják, nem ismerik fel, hogy mi volt az a stílus, amit a saját klubjuk képviselt, mondjuk a nem feltétlenül az 50-es években, de még a 80-as években is jellemző volt ez a, mondjuk a Ferencvárosra például. És lehet, hogy ott kezdődik a probléma, hogy ő nem ismeri föl azt, hogy mit kellene játszani, és azért nem olyan típusú edzőt nevez ki, aki tudná azt leoktatni a saját játékosaiknak? Kedves, megcserélődött a helyzet, ugye? Azok a klubvezetők, akikre még én is emlékszem gyerekkorom óta, azok eltűntek. Azok a saját fizetésükből vették a futballlabdát, meg a sportszárat, meg a meszt, hogy tudjunk játszani. Most pedig, hát nézzük meg, a listájukon van jó néhány, aki tudja Isten, hol van most éppen, melyik zártabb helyen. Tehát átalakult a magyar futball, és bizony nem a javára alakult át. Ha már itt tartunk. A legkönnyebb ezt a futball edzőkre fogni, mint ahogy az előbb említett példák is mondták. Ha már itt tartunk egyébként a klub vezetőknél. Nagyon erőteljesen belemászott a politika a labdarúgásba. Régen is azért előfordult ilyen, de most kifejezetten érezhető, hogy a meghatározó kluboknak az élén úgymond politikusok vagy politika közeli emberek vannak. Ezek jót tesznek a magyar futballnak, vagy a politikának semmi keresnivaló nincsen a futballban? A megítélésem az, hogy ez a futballvilág mindig is így mozgott. Most egy kicsit talán hangsúlyozottabban tűnik Magyarországon, de maga a miniszterelnökünk is óriási futballszerelmes, de ez a világon mindig mindenütt így volt. Hát igyekeztek a 78-as világbajnokság az első, ahol részt vettem szakmai megfigyelőként, Baróti Lajos kért fel rá. Hát akkor vett át a katonai hunta a hatalmat, borzasztó írtást végzett a átlag emberek körébe, nekik élethalál kérdés volt, hogy világbajnokok legyenek, azok is lettek. Hát ez egy annyira aktuális példa volt, de máshol is lehetne sorolni. Hát ez ma így működik, ennek az előnyeit a futballnak fel kell használni. És az utolsó kérdésem a ma estére az pedig így hangozna, hogy önnek, akinek tényleg mindene a magyar futball, miért nem írja le a tapasztalatait, rendezi szépen a tudását mondjuk egy helyre, és az utókornak adja át valamilyen módon, mert például Verebes is úgy halt meg, hogy a sírba vitte saját tudását, és ebből a szakma, a magyar futball egyáltalán semmit nem profitál. Nem hiszem, hiszen a Verebesről könyvet is írtak, ha jól emlékszel, a Mágus címmel, most a lánya dolgozik egy könyvön, ha jól tudom. Magam szakmai könyvet írtam, a nüanszbeli apróságokat is leírtam a Gyöngyvirágtól lemondásig című könyvemben, amit visszaszorítottak és alig engedtek megjelenni. Néhányan hozzájutottak, azok nagy élvezettel olvasgatták, ma nem azért, mert olyan zseniális író vagyok, hanem mert érdekes történetek voltak, és a legújabb könyvem is készül,
amelyik tulajdonképpen arról szól, hogy a Videotonban eltöltött éveim semmi másban nem különbözik az előző időszakban eltöltött éveimhez. Ugyanazok a jelenségek, ugyanazok a negatív hatások, ugyanazok a pozitív hatások. Tehát a magyar futball ismétli saját magát. Mezei György, nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt velünk a műsorban, és további jó egészséget kívánok. Ennyi fért a ma esti gólterápiába. Mezei György szerint mi továbbra is reális esélyünk van a kijutásra a labdarúgó világbajnokságra, reméljük, hogy igaza lesz. Jövő héten azonban Rekop György, a Trollfoci egykori szerkesztője lesz a műsorunk vendége, akit ős honvédosként arról is fogok faggatni, hogy mi a véleménye a Puskás Akadémiáról. További szép estét kívánok nektek, sziasztok! Ha tetszett a műsor, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és oszd meg barátaiddal is ezt az élményt.